Üdvözöllek a Pizza és Filozófia csatornán. A mai videóban egy különleges és ellentmondásos filozófust fogunk megismerni, Friedrich Nietzsét. Nietzsche neve különleges helyet foglal el a filozófia történetében. A 19. század végén, amikor a vallás és a hagyományos értékek uralták a társadalmi gondolkodást, Nietzsche radikálisan új irányt hozott a nyugati filozófiába. Őt gyakran a modern filozófia forradalmasítójaként emlegetik, aki merészen szakított a múlt hagyományaival. Az életértelmezései és erkölcsi kritikái forradalmiak voltak, sőt sok esetben provokatívak, de éppen ezek miatt vált Nietzsche a filozófia örök lázadójává. Ebben a videóban arra keressük a választ, hogy Nietzsche filozófiája miért releváns ma is, és hogyan alakította át a gondolkodásunkat olyan alapvető kérdésekben, mint az erkölcs, az élet értelme és a hatalom akarása. Nietzsche élete röviden. Friedrich Wilhelm Nietzsche 1844. október 15-én született a poroszországi Rökenben. Egy vallásos család gyermeke volt. Apja Karl Ludwig Nietzsche, luteránus lelkész, akinek korai halála mély hatással volt Friedrich gondolkodására. Gyermekként Nietzsche szoros kapcsolatban állt a kereszténységgel, de már fiatalon kezdett eltávolodni a vallási dogmáktól. Tanulmányait a Bonni Egyetemen kezdte, ahol teológiát és filológiát tanult. Rövid időn belül azonban Lipcsében folytatta tanulmányait, ahol Arthur Schopenhauer pesszimista filozófiája mély hatást gyakorolt rá. Schopenhauer világakarat koncepciója és a szenvedés központi szerepe Nietzsche gondolkodásának kezdeti formálódására nagy befolyással volt. Később azonban eltávolodott mestere pesszimizmusától, és saját, sokkal életigenlőbb filozófiai rendszert alakított ki. 1869-ben mindössze 24 évesen Nietzsche professzori kinevezést kapott a Bázeli Egyetemen, ahol klasszika filológiát tanított. Bár karrierje ígéretesen indult, folyamatos egészségügyi problémák nehezítették életét, és 1879-ben lemondásra kényszerült. Élete hátralévő részében sokat utazott, különösen a svájci Alpokban és Olaszországban, miközben megszállottan írta filozófiai műveit. Egészségi állapota azonban tovább romlott, és 1889-ben súlyos szellemi összeomlást szenvedett. Élete utolsó évtizedeit szellemi leépülés jellemezte, míg nem 1900-ban meghalt. A hatalom akarása Nietzsche központi fogalma. Nietzsche filozófiájának egyik legfontosabb és legtöbbet vitatott fogalma a hatalom akarása. Ezzel a kifejezéssel arra utal, hogy az emberi létezés alapvető mozgatórugója nem a boldogság keresése vagy az erkölcsös élet, hanem az önálló, független létezés és a világ fölötti uralom. A hatalom akarása alatt Nietzsche nem pusztán politikai hatalomra gondolt, hanem az egyén belső, kreatív energiájára, amely arra ösztönzi, hogy saját sorsát formálja és új értékeket teremtsen. A hatalom akarása nem destruktív erő, hanem sokkal inkább egy kreatív és éltető energia, amely az egyén kiteljesedéséhez és fejlődéséhez vezet. Nietzsche szerint a valódi erő abban rejlik, hogy az egyén képes uralkodni saját élete felett, meghaladni önmagát és megteremteni saját értékrendjét, amely nem a társadalmi konvenciókon vagy a külső hatalmakon alapul. Az Übermensch ebben az értelemben az az ember, aki képes teljesen megvalósítani a hatalom akarását, és így eléri az emberi létezés legmagasabb szintjét. Nietzsche és az erkölcs kritikája. Nietzsche talán legismertebb gondolata a hagyományos erkölcsök kritikája. Különösen a keresztény erkölcsöt bírálta, amelyet rabszolga erkölcsnek nevezett. Nietzsche szerint a kereszténység a gyengeséget, az alázatosságot és az önfeláldozást tette erényé, miközben elfojtotta az emberi természet legnagyobb erőit, a szenvedélyt, a kreativitást és az önállóságot. A rabszolgaerkölcs célja Nietzsche szerint az, hogy a gyenge és elnyomott emberek bosszút álljanak a hatalmasokon, és az erőt erkölcsi hibának állítsák be. Ezzel szemben Nietzsche az uralkodó erkölcsöt dicsőítette, amely az erő, a bátorság és az életigenlés értékein alapul. Az uralkodó erkölcs nem fogadja el a hagyományos normákat, hanem saját szabályokat alkot, amelyek az emberi erőn és teremtő akaraton alapulnak. Nietzsche filozófiájának központi kérdése az, hogyan élhetünk teljes életet anélkül, hogy a hagyományos erkölcsökre támaszkodnánk. Az igazi erény Nietzsche szerint az, ha képesek vagyunk saját értékeinket megalkotni, és az élet minden pillanatát teljes mértékben átélni. Isten halott. Nietzsche legprovokatívabb kijelentése, Nietzsche egyik legismertebb és legprovokatívabb kijelentése, hogy Isten halott.
Ez a metaforikus kijelentés nem arra utal, hogy egy valódi isteni lény halott volna, hanem arra, hogy a nyugati világ vallási és erkölcsi alapjai összeomlottak. Nietzsche szerint a modern kor embere már nem talál értelmet a hagyományos keresztény hitben, és ez erkölcsi válsághoz vezetett. Nietzsche szerint a kereszténység, amely korábban irányt adott a nyugati civilizációnak, elvesztette relevanciáját. Az Isten halott kijelentés arra hívja fel a figyelmet, hogy az emberek már nem találnak megnyugvást a hagyományos vallási tanokban. Ez azonban nem egyszerűen pesszimista üzenet, hanem lehetőséget is kínál. Az emberiség új értékeket teremthet, amelyek nem a transzcendens igazságokon alapulnak, hanem az egyéni akarat és szabadság alapján. Az Übermensch az emberfeletti ember koncepciója. Az Übermensch fogalma Nietzsche egyik legjelentősebb filozófiai koncepciója, amely először az Így szólott Zarathustra című művében jelenik meg. Az Übermensch az a jövőbeli ember, aki meghaladja a hagyományos erkölcsöket és társadalmi normákat. Nietzsche szerint az emberiség célja nem az, hogy az erkölcsös életet keresse, hanem hogy az egyén saját szabályai szerint éljen, és önmaga alkotójává váljon. Az Übermensch nem egyszerűen a fizikai vagy szellemi fölény szimbóluma, hanem az emberi potenciál legmagasabb kifejeződése. Az ilyen ember képes elfogadni az élet minden kihívását, sőt, a legnagyobb fájdalmat is, mint a személyes fejlődés eszközét. Az Übermensch filozófiája szorosan összefügg Nietzsche életigenlő szemléletével, amely az életet ünnepli minden szépségével és tragédiájával együtt. Az örök visszatérés gondolata. Nietzsche filozófiájának egy másik kulcsfogalma az örök visszatérés. Ez az elképzelés azt állítja, hogy az univerzum végtelen ciklusokban ismétlődik, és minden, ami egyszer megtörtént, újra és újra meg fog történni. Nietzsche arra ösztönzi olvasóit, hogy úgy éljék életüket, mintha minden egyes pillanat örökké megismétlődne. Ez az elképzelés mély etikai kihívás. Képesek vagyunk-e olyan életet élni, amelyet újra és újra megismételnénk? Az örök visszatérés gondolata nem csak filozófiai spekuláció, hanem egy mély erkölcsi kérdés. Nietzsche szerint az, aki elfogadja ezt a ciklikus időfelfogást, képes valódi felelősséget vállalni minden tettéért, és ezáltal teljesebb életet élni. Nietzsche művei és filozófiai hatása. Nietzsche életműve rendkívül gazdag és összetett. Legjelentősebb művei közé tartozik a tragédia születése, amely az ókori görög tragédia apollóni és dionüszoszi elemeit elemzi. Ez a mű Nietzsche esztétikai és metafizikai érdeklődésének kezdetét jelöli, és rámutat arra, hogy az emberi élet megértéséhez szükség van mind az észszerűségre, mind pedig az ösztönökre és a káoszra. Talán a legismertebb Nietzsche művei közül az Így szólott Zarathustra, amelyben egy fiktív próféta Zarathustra adja elő filozófiai tanításait. Ebben a műben jelenik meg az Übermensch, vagyis az emberfeletti ember fogalma, az örök visszatérés gondolata, valamint Nietzsche híres kijelentése: Isten halott. Zarathustra szerepe különleges, hiszen Nietzsche filozófiáját költői és szimbolikus formában adja át, ezáltal egyedi helyet biztosítva ennek a műnek a filozófia történetben. Nietzsche másik jelentős munkája a Túl jón és rosszon, amelyben radikálisan új megvilágításba helyezi a hagyományos erkölcsöt, különösen a keresztény morált. Ebben a könyvben Nietzsche arra buzdítja az olvasókat, hogy szakítsanak a hagyományos erkölcsi rendszerekkel, és saját értékrendjüket alakítsák ki, amely az élet teljességét tükrözi. Nietzsche filozófiájának félreértelmezése. Nietzsche filozófiáját gyakran félreértelmezték és rosszindulatúan felhasználták, különösen a 20. századi totalitárius rendszerek. A legismertebb ilyen eset a náci ideológia, amely Nietzsche gondolatait saját céljai szolgálatába állította. A hitleri nácizmus különösen az Übermensch eszméjét használta fel, hogy igazolja a fajelméletet és a felsőbbrendű emberről alkotott saját képét. Azonban Nietzsche eredeti filozófiája soha nem támogatta a fajgyűlöletet vagy a politikai erőszakot. Nietzsche éles kritikával illette a nacionalizmust és az antiszemitizmust, sőt nővére Elisabeth Förster Nietzsche, aki szoros kapcsolatot ápolt a náci vezetőkkel, volt az, aki szándékosan torzította bátyja írásait, hogy azok illeszkedjenek a náci ideológiához. Nietzsche maga a hatalom akarását nem politikai vagy rasszista értelemben használta, hanem mint az egyén önmagát meghaladó törekvését. Összegzés. Nietzsche filozófiája radikális kihívásokat intézett a hagyományos erkölcsökhöz és a modern társadalomhoz egyaránt.
Gondolatai arra ösztönöznek bennünket, hogy újra gondoljuk értékeinket, és ne fogadjunk el semmilyen külső tekintélyt anélkül, hogy saját magunk ne vizsgálnánk meg azokat. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a videóban. Ha tetszett a tartalom, ne felejtsd el megnyomni a like gombot, és iratkozz fel a csatornára. Írd meg kommentben, hogy mit gondolsz Nietzsche gondolatairól, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!